Na, szóval elindult. Na, szóval sziasztok! Itt Nimrod 13, és a mai videóban megint South Parkozni fogunk. Ez most nem az, hogy próbáljuk meg legyőzni Kite, inkább random, hogy mondják lesz. Csinálok ebből szerintem egy olyan sorozatot. Csinálok egy sorozatot belőle. Szerintem úgy körülbelül 10 részeset. 10-et. Na, ennyire megnézem, mikor megy a videónk. Igen. Na. Szóval, mióta beteg vagyok, itt vagyok bent, és inkább gyártom nektek a videót. Ez most olyan lesz, hogy így random fogunk küzdeni. Na, mindegy. South Park belongs to the king. Hát jó van. I will be your new best friend. My pension's second free. Az most így a Kákabeli az... Amúgy a Kákabeli az olyan karakter, aki... Négy, hogy mondják. Olyan államfélre is olyan. Mármint nem törődik tudjátok, civilekkel. Úgyhogy kell de... Mindenkit le fogunk győzni. Nyomjatok egy lájkot, hogy legalább 5-ször próbáljunk mindenkit legyőzni, vagy 5-ször legalább sikerüljön megölni mindenkit. Mármint, hogy a random embereket dob ki, legalább 5-ször látsz egy nyárban. Dobjatok egy lájkot és a iratkozást. Gyerünk. Ma úgy fog beaktiválódni, ha most nyomni fogtok. Na. És meg is nyertük. Láttátok? Semmi. Rendesen semmi nincsen. Közben hajam az így izé. Cseszekedik velem. Mondták igaz, betörsz, hogy te nem lehetél izé. De még semmi jóra nem lehet elkölteni, vagy de lehet. Figyeljétek meg. Csak nem fasza. Közben itt van a fejemnél Mr. Mekki. Aki nem látsza az. Shred flesh. I take to the skies. Amúgy én sem értem azt, hogy amikor Nathan-t használom, az így rendesen nem az élő. És megint halljátok, elrepül a dehennyába. Kákabeli. Tóken jó helyre mész. Ne nézd! Jaj, de évezem! Figyeljetek! Jaj! I'm going to snap you into mud.
Jó van. Retreat before the king. Jön egy robotba. I am the Hajimo 4000. I really hate Jimmy. Hallod, bro, nem a... Használja azt a takony kárkabelűt, halljátok. Halljál meg már, bakker. Mosómedve, nem is mosómedve, szerintem hogy van? Egy mókusz. I fear no one. Mókusz. Jó, csak azért mondom, mert a sorozatban mindig azt mondták neki, hogy mókusz. Rám tesz ellen mivel? Ez a második.